Sziasztok! Jó reggelt kívánunk mindenkinek! Kétszeresen ünnepi alkalom a mai, hiszen először is megsütünk kiterítve egy 25 kg körüli süldő malackát, és döntően barbecue technikával, ez már önmagában ok az ünneplésre. A másik pedig, hogy pontosan 10 éves a Barbecue Pitbox márka. 10 évvel ezelőtt készült egy gyöngyösen az első Gravity Feed oldalsó égésterű nagyméretű smokerünk, és hát nagyon öröm, hogy a 10 évet megértük, sőt, hát igazából legalább 2 tucat terméket fejlesztettünk itt egy évtized alatt. És egy kicsit egy jubileumi termékünk, egy régi nagy gondolatunk és vágyunknak a megtestesülése, ez pedig a Pitbox Texan Cuban névre hallgató sütő, ami egy nagyon érdekes konstrukció, mert sok elemét tekintve egy old school sütő, de viszont mivel egy hibrid, ezért van egy nagy innovációs tartalom is benne, és nagyon gyorsan szeretném ismertetni, hogy néz ki ez a dolog. Ez egy teljesen szigetelt sütő, kivéve a tetejét. Alsó égésterű, tehát alulról faszénnel működik, faszénnel és füstölőfával. Nagyon hasonló a rendszere ahhoz, ami egyébként a Pitbox klasszikus alsó égésterű sütőinek, viszont nem reverse flow, hanem a faszén fölött van egy V alakú terelőlemez, afelett még egy terelőlemez, fölötte egy vizesedényrendszer, és itt körülbelül ebben a magasságban fekszik a kiterített malacunkarácson. Ami nagyon érdekes, hogy a teteje nem szigetelt, hanem ez egy vékony, másfeles lemez csupán, ami levehető, és nyilván így is kerül be a jószág, és a malacunk az hússal lefelé van, bőrrel fölfelé, és mivel ez a vékony lemez végig deflektál némi hőt és egyenletes intenzív hőt a bőr irányába, a bőr az egész sütés alatt szárad. És a lényeg, a befejező művelet hasonlóan a kubai malacsütőkhöz úgy zárul a történet, hogy az utolsó körülbelül 40 percben ide még fölkerül egy rostély, és izzó faszenet öntünk a tetejére, és intenzíven megpirítjuk a bőrt. Tehát az én tippem az, hogy ez olyan 8-8 és fél óra lesz a teljes sütési idő. Amit tudni kell, hogy kapott egy marinádot, egy pácot és injektálást is egész éjszakára. Ez egy kubai karibi stílusú marinád, mohó marinád, tehát van benne lime, vérnarancs, narancslé, alaplé, olívaolaj, oregano, római kömény, tehát ebből állt össze az injektálólé, és a marinád, amivel bőrrel lefelé, hússal fölfelé ázott a malacka egy egész éjszakán át. Utána kicsit letörölgettük, beraboztuk, egyébként csak sima SPG-vel, a Sun City Barbecue SPG-jével, és ugye így került föl a rácsra, a bőrt pedig értelemszerűen besóztuk, tehát egy kettős technika zajlik, low and slow technikával alulról a hús az kap füstöt, alacsony, áramló hőmérsékletet, ami által barbecue jelleget vesz fel a hús, kellőképpen füstös lesz, szaftos, a low and slow, a lassú sütés jegyeit hordozza magán, míg a bőr, az pedig a száradásnak és az áró ropogtatásnak köszönhetően ropogós lesz. Tehát gyakorlatilag a barbecuezás szent grálját keressük, füstös, rózsaszínű, nagyon szép barbecue húsunk keletkezzen alulról, fölülről viszont egy tiszta, magas hőmérsékleten keletkező ropogós bőr, ami minél inkább hasonlítson a dobostorta karamell bevonatára, tehát ez legalábbis a cél. Tehát a hő az gyakorlatilag két oldalt a keskenyebb oldalon érkezik föl, és a két kémény, aminek a bejárata itt a hátsó felső falán van a sütőnek, aztán tereli és szívja ki, tehát egy nagyon jó egyenletes barbecue áramlást tudunk biztosítani, miközben a bőr felülről végig szárad, ugye két hőzónánk van, érdemes megnézni, a malac alatt klasszikus barbecue hőtartománya a 125 fok, a bőr fölött már most 145 fok van, és ez még egy kicsit nyílni is fog az egész nap folyamán.
Ez egy 34 kg élősúlyú süldő volt, ami kizsigerelve, kibontva, pillangóba kinyitva, már csak olyan 25 kg volt, amikor felkerült a rácsra, 25-26 kg. Egyébként azt mondom, olyan 25-30 kg közötti malacot érdemes ebben a sütőbe sütni. Nekünk itt örökösen kint van egy észak-karolinai zászló. Ezt mindig elmondom, hogy számomra a legizgalmasabb és a legcsodálatosabb barbecue technika, amit valaha volt alkalmunk kipróbálni, az az észak-karolinai egészdisznó sütés, ami ugye úgy készül, hogy külön égetünk fát, és a friss faparazsat lapátoljuk a körülbelül 100 kilósan, a kizsigerelve 100 kilós disznó alá, és akkor nem tudom, egy 9 óra hússal lefelé, egy 6-7 óra bőrrel lefelé, és az umamiban, meg ízben az egy verhetetlen, csodálatos dolog, de nagyon macerás. Ez azért sokkal egyszerűbb, de egyébként ez is macerás, mert itt is a tetőt le kell venni, a malacot be, a malacot ki, de ennek az ötletnek köszönhetően legalább nem kell forgatni. Tehát itt végig a hús van lefelé, a végig van a bőr fölfelé, és azért Texan Cuban, mert alulról Texas, tehát ez tényleg egy klasszikus barbecue sütési metódus, felülről viszont Cuban, tehát ezek a kubai, sőt állítólag kubai, kínai malacsütők, azok ugye mindig föntről pirítva, a tetőre rakva az izzó szenet fejezik be a malacot, tehát egy hibrid készülék, egy jubileumi készülék, 10 éves a Barbecue Pitbox, mindenkinek köszönjük, aki ezen az úton végig volt velünk, és ma végigvisszük ezt a csodálatos malackát. Pitbox Texan Cuban, a texasi és a kubai barbecue, illetve malac sütő hagyományok előtt tiszteleg ez a készülék.